Hazánkban 1964 óta ünnepeljük április 11-én József Attila születésének évfordulóján a verselést, a verseket, a költészet napját. A csepeli önkormányzat ebből az alkalomból bokrétázásra invitálta a csepelieket a Béketérre, az olvasómunkás szobor elé. Az irodalom csalóka ábrázolása az életnek, és mégis segít abban, hogy jobban megértsük, tájékozódni tudjunk a labirintusban, amelyben megszületünk, áthaladunk és meghalunk. Kárpótol a csapásokért és csalódásokért, amelyekkel a való élet sújt. És neki köszönhetjük, hogy legalább részben ki tudjuk silabizálni a hieroglifát, amit a létezés jelent az emberi lények többségének. Különösen azoknak, akik több kétséget táplálnak, mint bizonyságot, és meg tudjuk vallani meghökkenésünket és döbbenetünket olyan témák előtt, mint amilyen a transzcendencia, az egyéni és kollektív sors, a lélek, a történelem értelme vagy értelmetlensége, az odaát, és mindaz, ami a racionális, megismerésen túltalálható. Mindig lenyűgözött, amikor elképzeltem azokat az ismeretlen körülményeket, amelyben őseink, akik akkoriban még nem sokban különböztek az állatoktól, elkezdtek történeteket kitalálni és mesélni. Az a pillanat döntött el sorsunkat, mert ott a mesélő hangján és képzeletén csüggő primitív lények körében elkezdődött civilizációnk. E hosszú futam, amelynek során lassacskán emberré váltunk, és oda jutottunk, hogy leválasszuk az embert a törzsről, kitaláljuk a szabad és fenséges egyént, a tudományt, a művészeteket, a jogot, a szabadságot, hogy fürkésszük a természet, az emberi test, a tér mélységeit, és hogy meghódítsuk a csillagokat. E szüntelen folyamat gazdagabb lett, amikor az írás megszületett, és a történeteket nem csak hallgatni, hanem olvasni is lehetett. Így nyerték el azt az állandóságot, amellyel az irodalom ruházza fel őket. Az irodalom nélküli világ vágyak, ideálok és tiszteletlenség nélküli világ lenne. Olyan automaták világa, akiket megfosztottak attól, ami emberivé, vagy lényegileg emberivé teszi őket. A képességtől, hogy átlépjenek önmagukból a másikba, a másik által a többiekbe. A barlangtól a felhőkarcolóig, a parittyától a tömegpusztító fegyverekig, a törzsi élettől a globalizáció koráig az irodalmi fikció megsokszorozta az emberi tapasztalatot. Megóv attól, hogy az emberek letargiába süllyedjenek, önhitségbe vagy lemondásba. Varázslat is egyben, mikor azzal kecsegtet, hogy miénk az, ami nincs, hogy azok vagyunk, akik nem lehetünk, és hozzájárul ehhez a képtelen léthez, amelyben, mint pogány istenek, egyszerre vagyunk halandóak és örök életűek. A diófa és a dió különösen gazdag jelképként él a kultúrákban. Elsősorban Krisztus jelképezi, akinek diófából készült a keresztje. A megtört dió így a keresztre feszítés jelképe is egyben. Az emberi testet kellett megtörni ahhoz, hogy Krisztus isteni természete előtűnjön. Mivel a dió olaját világításra is használták, a fény, a világosság jelképe is egyben. Bőséges termésével a termékenység szimbóluma, gömbformájú koronája a világot idézi elénk. Szerte a világon számos nép a lakodalmakon diót szór szét, hogy a párnak sok gyermeke szülessen. A dió bölcsesség szimbólum is. Így jelenik meg a dióhéjban összefoglalni kifejezésben, mert a dió az ember fejéhez hasonlít, a héja kemény, mint a koponya, a dióbél tekervényei pedig az agytekervényehez hasonlatosak. Bizony sok idő kell ahhoz, hogy egy diófa termőre forduljon. A vidéki birtokokon, parasztházak udvarán álló diófák, ezért a vastag törzsükben az elődeink emlékét őrzik. Bőségük, termésük, az élet folytonosságát, a nemzedékek egymásra utaltságát, a jövőbe vetett hitet jelenti. Mert aki diófát ültet, az nem csak a mának él. Aki diófát ültet, az befektet, az gondoskodik a jövő nemzedékeiről is, és felelősséget érez a tetteiért. Egy évvel ezelőtt azért gyűltünk itt össze, hogy ezt a felelősségteljes gondolkozást és a jövőnkbe vetett hitet hirdessük. Mert minden nemzedéknek vannak olyan pillanatai,
amikor a teremtő erővel kell utat mutatni ahhoz, hogy a jövőbe vetett hit feléledjen, a gondolat megfoganjon, termőre forduljon. 1 évvel ezelőtt egy diófa ültetésével tettünk ezért hitet egy gondolkozásmód mellett, most pedig hagyományteremtő céllal jöttünk megöntözni, konkrétázni. Magasra tettük a lécet. A válság, a pénztelenség, kerületünk elkeserítő helyzete olyan mindennapi problémákat zúdított ránk, melyekben könnyen elmerülhet az ember. Céljainkat azonban nem feledjük. Polgármester úr ezekben a pillanatokban is a parlamentben van. Országunk egyik jelentős lépését készítik elő, az új alkotmányt. A napi munkánkban felelős városvezetőként, közéleti emberként is a teremtő erőt, a jövőbe vetett hitet tartjuk a legfontosabbnak. Azt a hitet, amellyel a diófákat ültették őseink. A megöntözés után a Jedlikányos Gimnázium előkertjében felállított József Attila szobor előtt folytatódott a költészetnapi rendezvény. Manapság a versek tudói lassan már különcök, és az otthoni könyvespolcokon is alig találni köteteket. Nem tudom hová tenni, megmagyarázni ezt a sok változást. De azt tudom, hogy a kultúrának sok alakja, sok megjelenése van. Az iskolákban pedig ma is tanítják azokat a verseket, melyek évtizedek után is beugranak, a mai napig tudjuk őket idézni. A versírás, versmondás sem tűnt el, és én úgy gondolom, hogy a kultúra sem alkonyul, legfeljebb új megjelenési formákban kell életre. Szokásaink azonban kétségtelenül megváltoztak. Ezért a költészet napja ma nem csak ünnep, de figyelemfelkeltés is. Tanárok, diákok elevenítik fel ezeken a napokon a legnagyobbakat, azokat, akiket nem csak a szüleink, de mi magunk, és reméljük, majd az utódaink is idézni fognak egy-egy szebb napon, örömükben, bánatukban. És ezért fontosak az ünnepek. Felidéznek, figyelmeztetnek, tanítanak. Nyissuk ki hát fülünket, és figyeljünk, mert a versek varázslatosak. Észre se vesszük, de már dúdoljuk, idézzük őket. Figyeljünk hát! Ábel Attila alpolgármester szavai után az emlékezés koszorúit helyezték el József Attila mellszobránál. A költészetnapja alkalmából rendhagyó irodalomórával folytatódott a program. A művészet szerepéről tartott előadást Jókai Anna babérkoszorús és Kossuth-díjas költő.